a Levente Ferenc kalandjai mai részében. Levente Ferenc a papájával horgászni indul. Itt vagyunk már az autóban, és tartunk nagy erőkkel Somberek felé. Sok izgalmas fogásban lesz részük. Jön. Itt van. Itt van? Itt van. Először Szevasz, megnézzük. ki vagy? Hogy hívnak? Emellett érdekességeket is látnak. Nézzétek, kaptunk a szomszédtól egy ilyen harcsát, ami egyébként igazi harcsa, csak pici. És Levente Ferencnek élete legnagyobb csatájában lesz része. Na mutasd, mi vagy? Hogy néz ő ki? Azt a rohadt életbe! Mi a szar? Vajon sikerül kifognia ezt az óriást? Mindjárt kiderül. Hello, sziasztok, én Levente Ferenc vagyok, és hát igazából ma a mai videó egy egész különleges videó lesz, mivel hát képzeljétek el nekem, hogy keményen van ilyen 3-4-6. És most nem más fogunk csinálni, mint igazából elmenjünk horgászni, úgyhogy egy éve volt egy hasonló videó, úgyhogy tartsatok velünk! Wow! És igen, mint láthatjátok, itt vagyunk már az autóban, és tartunk nagy erőkkel Somberek felé. Egyébként ilyen 6 óra 5-10 perc körül járunk, szóval minden zseniális, hamarosan odaérünk, úgyhogy minden rendben, akkor majd jelentkezem. Meg is jöttünk, itt vagyunk már itt a tónál, és igazából hát hamarosan be is megyünk, lassan hordjuk majd be a cuccokat, úgyhogy majd mindjárt találkozunk. Itt vannak a hattyúk, látjátok? Engem nem szeretnek a hattyúk, egyszer már megpróbált egy hattyú megenni. Na mi van? Nem tetszik a pofám, mi? Ja, vissza is fordul. Menekülni kell. Nézzétek, megtörtént a papa első halfogása. Szép állat, azt meg kell vallani, gyönyörű, szép, nagy ponty, ugye papa? Igen. Nagyon küzdöttél vele. Nagyon szexis. Küzdöttél vele. Csak az rögne izé. Kapásjelző, miközben videózok? Röhögnéd, mi? Kösz. Nagyon vicces, mondhatom. Papának megvan az első hala, hát most Nem biztos. nála van a szerencse, na majd meglátjuk. Mármint most hozzávágtak be először, jön a hal, azt mondja. Jön. Tekerik Itt van. keményen. Itt van? Itt van. Először Szevasz, megnézzük. ki vagy? Hogy hívnak? Megnézzük, levideózzuk. Mi ez? Jézusom! Jézusom! Törpe harcsa. Azt figyeljétek, gyerekek! Azt figyeljétek! Atya Isten! Én még ilyet nem láttam. Borzalmas. Ezt megtartjuk, ugye? Ezt megtarthatjuk, ugye? Mehetnek. Ezt tartsuk meg, ez olyan cuksi, hogy borzasztó, komolyan mondom. Atya Isten! Hát hogy néző ki te? Jézusom! Ez a nagy harcsának a kis testvére. Ezt figyeljétek, gyerekek! Jézusom, na jó van! Gyerekek, én komolyan mondom, most szakadok. Szóval a papa kifogott egy ilyen törpeharcsát, amiért azt mondja, hogy szerintem még fizetni se kell, mert olyan törpe szuper. Szóval, hogy úgy most ehhez mit szóljak? Szóval, nagyon cuki egyébként, nagyon aranyos. Na gyerekek, itt az én első fogásom, de ez nagy lesz. Nyafogás. Hát ez rajta van, nem rendesen. Olyan, akarna visszamenni a kis újci. Új.
Mi lesz ez? Ponty. Hány kilóra tippelek, papa? Ez egy kis ponty. De hány kilóra? Aha. Ezt nem adjuk meg, ez pici. Majd megmérjük, nem? Nézzük, most kiderül, hogy hány kiló a kedvesem. Na, nyugi. Hány kiló vagy vajon? Hány kiló lesz? Hány kiló ez? 1,92. 1,92. Nos, mint láthatjátok, már eltelt egy kis idő. Hány óra körül járunk, papa? 9 óra 5. 9 óra 5 perc van kereken, és hát igen, elvittem tölteni a kamerámat. Mindegy, az a lényeg, hogy fogtam még egy pontyot, ami 1,6 kg-ot nyom. És hát igen, szóval nekem már van 2 pontyom, a papának pedig egy törpeharcsája. Nem törpe, nagy harcsa, csak le van harcsa, kicsinyítve. Csak le van kicsinyítve, igen, végeredményben ennyi. És kaptunk a szomszédtól egy dévérkeszeget, úgyhogy végül is, hát nem tudom, miért kaptuk. Mert segítettünk neki kihúzni az előbb egy pontyot végül is, szóval nem, papa? Ebben a szent pillanatban nem történik semmi. Láttam hattyúkat, láttam gólyát, láttam kacsákat, már ti is láttátok őket valószínű, ha nem, akkor majd ezután, és majd még találkozunk. Ajjajjajjajjaj. Az figyeld, ott már látszik valami. Ajaj. Ja, hogy nem is ott van a hal. Akkor nem szóltam. Ajjajjajjaj, ez kemény lesz. De ne arra menjél! Ne, kérlek, ne. Szemtelted. Na, mi lesz vajon? Mi lesz a hal? Ponty? Ponty. Levente ezt. Megmérjük és mindjárt visszaeresszük. Miért olyan nagy? Olyan nagy? Vagy miért? Gyere, mutasd meg magad kamerának. De nem bújjál már el, te hollókutya. Na, szép. Nem, ez amúr, nem? Nem, ez ponty. Ponty. Jól van, köszönöm a felvételt, viszont hallásra. Biztos? Emeld meg. Hát, ha leszakad. Emeld meg. Miért szakadna le? Emeld meg. De nem akarom, hogy leszakadjon. Basszus! Nézzétek, kaptunk a szomszédtól egy ilyen harcsát, ami egyébként igazi harcsa, csak pici. És egyébként szerintem eszméletlen cuki, szóval ez ilyen harcsás nap most. Nézzétek, milyen kis cuki feje van, látjátok? Kis édes. Szóval nekem egyébként nagyon tetszik, szóval nagyon aranyos. Mit gondoltak róla? Jaj! Egyébként szerintem ezt visszaengedjük, azt is videóz le, hogy visszaengedem, rendben? Megfogom még szépen, visszaengedem. Várja. El is ment. Gyerekek, ez most nem 2 kiló lesz. Ez most nem, ugye? Ja. Mennyi lesz ez? Boily volt rajta, vagyis pellet, szóval elvileg pontnak kéne lenni, de Jézusom, de húzza. Atya-gatya. Ezt figyeljétek. Jézus Krisztus. Oj, de szép. Szép. Még kamerázod őket is, ne csak nézzed. Gyere barátom, Lajos. Tedd fel magad. És csörög a telefon, de most nem vesszük föl. Oj, szép. Gyönyörű. Ki a rákom az? Gyönyörű. Ó, ez nagyon szép. Ja, kapcsold le azt, fogjad ki gyorsan, szákolt papa. Gyerekek, most fogtam ki ezt a pontyot. Már be van indítva a mérleg, én őszintén rettentő kíváncsi vagyok, hogy hány kiló lehet. Azért valljuk be, küzdöttem vele. Papa, te mennyit tippelsz? Nem tudom, te 4 kilós ki. Én 3,5 tippelek. Úgyhogy igazából mindjárt ki fog derülni. Én meg horgot nem bírom kiszedni. Horgot nem bírod kiszedni? Nem kiszedni horgot se. Le is szakadt.
Oké. Na papa, akassz be. Ezt belerakjam a videóba, hogy káromkodsz, vagy inkább hagyjuk? Na, gyerünk papa. Mennyi? Hány kiló? 296. 296. 3 kiló. Na, most videózod. Videóztam eddig is. 3 kilós pont, gyerekek. 3 kilós pont. Zseniális. Jó. Nos gyerekek, hát igazából kifogtam azt a 3 kilós pontyot, és most már igazából teljes mértékben nyugi van. Szóval mennyi az idő, papa? Fél 11? Igen. Fél 11. Szóval fél 11 van. Most már igazából nem nagyon jönnek halak, csak itt ülünk, beszélgetünk és várjuk a kapást. Hát majd lesz valami még biztos. Ja, ülünk. Úgyhogy reméljük, hogy valami lesz. Még jelentek helyzetet. Gyerekek, a kacsák itt cseszekednek a fák között. Most meg elfutnak. Beszarok. Most vagyok teljesen kizummolva, szóval itt vannak pár lépésre. És ide is bebújt egy kacsa, szóval... Itt vagy? Kacsa? Nem vagy itt. De azok ott... Itt huncutkodnak, nézzétek meg a kacsák. Itt. Itt mászkáltak végig. Gyerekek, nem hiszem, ott sündörök hátul a kacsa, komolyan mondom. Komolyan mondom, ott hátul sündörög a kacsa, nem hiszem el. Gyere kacsa, tód ki a pofád. Hát én beszarok, komolyan mondom gyerekek. Komolyan mondom. Mi van kacsa? Mi van? Ne. Ez mi? Ez itt lakik gyerekek, komolyan. Behalok rajta. Azt. Na gyerekek, ez nagy állat lesz. Ez nagy állat Nem lesz. biztos. Most egy ideje már nem történt semmi, de most aztán... Ojaj, mi vagy te? Kisponty. Kis ponty? Kisponty. Várjál. Kárász. Kárász. Kárász! Vedd ki gyorsan. Ez az, Vedd ki. minden kárász. Vedd ki. Szákold ki, papa! Ja Istenem. Szákold ki, menjünk! Gyerekek, én komolyan mondom, már minimum egy órája csak egy kárászt akarunk fogni, nem? Ugye, papa? Ugye? Ugye Ja, mond? ja. Na, és most komolyan végre sikerült, hát nézzétek meg milyen szép. De szép macska vagy, Sanyi. Aranyos. Aranyos. Szép, picike, de legalább kárász végre, hát. Ennyi. Easy win. Gyerekek, szalonna van a boton, szóval minden igaz, az afrikai harcsa lesz. Vagy mi más lehet? Én meg kínai Mao Zedong leszek akkor. Milyen macska tud? Jézusom, elviszi a botot. Jézus Krisztus, ez nagyon kemény ellenfél. Elment. Nem ment el. Mi a szor? Atya Isten. Úgy állsz, mint én, bemegy a kőbe. Na mi lesz? Gyere! Gyere Gábor, mutasd magad! Mutasd a tested! Au! Mutasd magad! Nem érdekel, ha elmegy, csak... Ajaj! Csak mutasd magad! Mutasd már magad! Na mutasd, mi vagy? Hogy néző ki? Azt a rohadt életbe! Mi a szar? Gyere már vissza, te holló kutya! Jézusom! Csak mutassa meg magát, és akkor minden happy lesz. Gyere, fel, mutasd magad! Mutasd magad! Jézus Krisztus! Azt figyeljétek, gyerekek! Jézus Krisztus! Kell? Ez Afrikai kell? Nekünk kell! Nem kell. De húzzuk már ki legalább! Kihúzzuk. Már csak a videó kedvéért. Na mutasd magad! Még egyszer. Oh. Elég, Ez ha nagy. szar helyre akad be neki. Az biztos. Megy még a felvétel? Menjen még, jó? Menjen még, amíg azt a rohadt. Jézusom, ez
csoda lesz, ha nem töri szét a botot. Na, mutasd még egyszer magad aztán. Ez nagyobb, mint amit tavaly fogtunk? Azt a rohadt. Ha, papa, nagyobb? Nem tudom. Azt a büdös. Óvaj. Addig fárasztjuk, amíg ki nem húzzuk. Az a kérdés, hogy én fáradok el előbb, Odafigyelj. vagy ő. Akkor kommentáljál már valamit. Jézusom. Elfáradt már, nem fáradtál, nem fáradtál. Jézusom. Jézusom. Azt a rohadt életbe. Jézus Isten, gyerekek. Kifogtam egy afrikai harcsát. Megbírod tartani, papa? A súlyt. Jézus, erre eszméletlen kíváncsi leszek. De egy méter megvan, nem? Hosszúságra. Papa nagyon elfáradt. Szákolásba. Úgy be tud akasztani, vagy? Nem megy? Elvisszük. Dehogy visszük. De hogy visszük el? Dehogy visszük. Tudod, mennyi pénz ez? Sok. De őszintén... Oh, Most puffog. pufog? Tavaly is fogtunk egyet, de azért valljuk be, hogy ez most szerintem bőven nagyobb. Bőven nagyobb. Nem, papa? Nagyobb? Nagyobb. Nagyobb. Mindjárt megmérjük. Nagyobb afrikai harcsát fogtam, mint a papám tavaly. Vagy 2 éve. Na, vagy tavaly. Na, tavaly. Papa, te mit csinálsz? Rákötöd? Meg fog az úgy maradni? Ja, már értem. Nézzük. Mennyi? Nem látom. Te se. De 8-akat mutat. De 4 kiló. Azt a 4 kiló. 4 kilót mutatott. Valamennyi 4 kiló valahány. 4 kiló valamennyi. Ezt figyeljetek, gyerekek. Ezt. Fejem is benne van? Mindenem. Benne. 4,7 kilós afrikai harcsa. Most ünnepélyesen visszaengedem. Jó szarul ment. 4,7 kilós afrikai harcsát fogtam ki egyedül. Papa segített kiszákolni, de én komolyan mondom, ez zseniális. Hazamegyünk, megnézzük, hogy mennyi volt a tiéd, és összehasonlítjuk. Szerintem ez egy picit nagyobb, vagy lehet, hogy az volt nagyobb. Tök mindegy, az a lényeg, hogy én eszméletlen büszke vagyok magamra. Jól lefáradtam, és ez a nap végül is jól zárult, úgyhogy, ja. Mikor már azt hittük, hogy már tényleg semmi nem lehet, hát papának mégiscsak bejött a kárász. Gondoljuk, hogy kárász, de... Azán, és ez dévérkeszeg, nem? Dévérkeszeg! Óha, ez nagyon erőszakos. Ez nagyon erőszakos dévérkeszeg. Nagyon. Ez nagy dévérkeszeg. Ne káromkodj! De nagy dévérkeszeg. De papa, le. Ne káromkodást nem rakunk a videóba. Na mindegy, szóval a papának is lett végre valami hala, ha bár nem is a legnormálisabb, de valamilyen hala van. Mint a pontyó. Nos, hát gyerekek, azt tudom nyilatkozni, hogy 1 óra van körülbelül 1 óra van, ugye? 2. Mi? Ja, tényleg 2. Szóval, oké, akkor hülyeséget mondtam, szóval 2 óra van, és ja, én az autós kameráról néztem, az meg nem volt átállítva. Jó, mindegy. Szóval az a lényeg, hogy 2 óra fele járunk, és elindultunk haza, elhagytuk a Sombereki horgásztót, és hát őszintén, gyerekek, én nagyon élveztem. Otthonról még jelentkezni fogunk a halakkal, hogy majd jól megtekinthessétek őket. Úgyhogy, ja, otthon találkozunk. Amint láthatjátok, már itt is vagyunk, és itt vannak a halak. Ez a legnagyobb ponty, aki 3 kg-ot nyom, akit én fogtam. Ő a másik ponty, aki 2, hány kilót nyom? Vagy nem, 1,8 kg, őt is én fogtam. Itt vannak a dévérkeszegek, ez a legnagyobb a papa fogta, a másik 2-t én fogtam.
Aztán itt egy kárász. Hoppá, ki tudom venni. Őt is én fogtam, ezt a kárászt. A kis huncut formáját. És jön a kedvenc halam. Aha, itt van, mint láthatjátok, itt úszkál. Te kis huncut. Na gyere csak, megfoglak. Ő az, mint láthatjátok, a törpeharcsa, amit a papa fogott, de nekem ő a kedvenc halam. Úgyhogy ja. Ennyi lett volna ez a videó, én Levente Ferenc voltam, ennek a horgász kalandnak vége. Ha tetszett, nyomjatok rá egy lájkot, iratkozzatok fel, és az infoboxban most ki fog jönni, jobb fölül, és megnézhetitek a tavalyi ilyen horgászós videót, úgyhogy én Levente Ferenc voltam, sziasztok! Erről. Milyen erő ennyit? Na...